together today. We ask you to bless this food that we are about to share, our time together. Bless all those still in need, especially those who have not received all the blessings of liberty in Hungary. Tisztelt ünneplő közönség, hölgyeim és uraim! 162 esztendeje történt, hogy Pesten kitört a forradalom. Ahhoz, hogy hátra 1848-49-ig fordíthassuk a történelmi kerekét, 6-7 generációt kell a képzeletben visszamennünk, úgy ökük nagyszülei korán. Oda, ahol modern fegyvernek még a tábori ágyú és a kováspuska számított, oda, ahol a csatákat még ember-ember elleni harcban szuronyrohammal vagy lóhátló karddal vívták, oda, ahol a győzelmek és a vereségek híreiről futár vitte a szót. Ekkora tehető, amikor Irényi János feltalálta a gyufát, és néhány európai városban már gázlámpával is világítottak. Ha a jövőbe vetítünk ugyanennyi időt, mindössze annyit láthatunk, hogy 2172-t írnak majd utódaink, amikor akkora távolságra lesznek ettől a mai naptól, mint mi most a 48-49-es forradalom és szabadságharc kezdetétől. Vajon ők majd hogyan emlékeznek ránk, és hogyan a szabadságharcra? A magyar született forradalmár. Alkata és körülményei is azzá teszik. Természete nem enged hosszú távú alárendeltséget vagy elnyomást, önérzetében sértve ritkán mérlegel erőviszonyokat. Hazánknak, Európa közepén, a hadiutak és a hatalmi érdekek meccéspontjában sohasem kellett keresni a konfliktusokat. Előbb a tatár, majd a török, később a német tudta fel az országot. Csoda-e, ha ilyen századok után a Habsburg elnyomás alatt a magyart újfent az élet elértette, hogy megszabaduljon elnyomóitól. E vágya azonban semmiképp sem önző, egyéni vállalkozás, hanem a világszabadságra való törekvésének része a zsarnokság ellen. A dicsőséges 18 hónap minden mozzanatban ismert. Évente elénk vetítődik a képsor, március 15-e 12 pontjának felolvasásától, a történelmi hadjáratokon át a tragikus világosi fegyverletételig, amikor az idegen túlerő leverte szabadságharcunkat. Amikortól kezdve évtizedekig gyászolt a magyar, bújdosott vagy siratta szereteit, majd egy újabb, a következő generáció emlékezett kegyelettel hős nagyszüleire, míg végül az 1930-as évek elejére az utolsó szemtanú is eltávozott az élők sorából. Így ebben a sorrendben követte egymást gyász és emlékezés, és később így fényesült nemzeti ünnepünké őseink csodálatos harca a szabadságért. És mit őriztünk meg mi ebből, ők ukonakák? Mi az, amit örökségként majd továbbadhatunk a jövő nemzedékeknek? Az egyetlen állandót, a haza rendületlen szeretetét. Ladies and gentlemen, it was 162 years ago that a revolution broke out in Pest. In order to turn back the hands of time to 1848 and 49, we have to imagine 6 or 7 generations ago our great-great-grandparents' life and times. In their time, cannons and flintlock guns were considered modern weapons. Battles were fought man to man with bayonets and on horseback, and news of victories and defeats were only communicated through messengers. It was during this time that János Irényi invented the match, and gas lamp lighting was beginning to be utilized in a few European cities.
If we try to do the opposite and imagine 6 or 7 generations into the future, all we know is that it will be the year 2172. That future generation will be as far from us in terms of time as we are today from the beginning of the Revolution and War of Independence of 1848 and 49. I wonder how that future generation will remember us and the Revolution. Hungarians are born revolutionaries. Our makeup and circumstances make us revolutionaries. Our nature does not tolerate subservience or oppression, and when our pride is hurt, we do not take into consideration if we are outnumbered. Our country, in the middle of Europe, is at the intersection of military powers and therefore has never had to go looking for conflict. The Turkish and later the Germans ravaged our country. It's no wonder that after those centuries, under the oppression of the Habsburg Empire, Hungarians sought to be free. Their desire for freedom was not self-serving or an individual undertaking, but a step against all tyranny and a step toward world freedom. The highlights of the 18-month of the War of Independence are well known to us. The sequence of events has been presented to us each year during our commemoration. The reading of the 12 points, the glorious military campaigns, and the tragic surrender at Világos, when the overwhelming foreign force defeated our War of Independence. From then on, for decades, Hungarians mourned their loved ones or went into hiding. Then the new, next generation paid tribute to their heroic grandparents until in the 1930s, the last witness to the War of Independence passed away. Mourning and memorials followed in succession until the event became a national holiday. And what have we, great-great-grandchildren, preserved from the events? And what is the legacy and heritage that we can pass on to future generations? The only constant that we have, our unconditional and steadfast love of our country. Ladies and gentlemen, now we have a unique opportunity to view a play written and directed by Agota Hódi in commemoration of the 1848 War of Independence. We are grateful to Agota for bringing her play from Los Angeles to Chicago, and to Erika Bokor and the other individuals and organizations whose support make today possible. Hölgyeim és uraim, a következőben a márciusi ifjak színdarabot láthatják, amit Hódi Ágota írt és rendezett. Köszönet Ágotának, hogy áthozta az előadást Chicagóba is, és köszönet Bokor Erikának és azoknak a személyeknek és szervezeteknek, akik támogatták ezt a műsort a szabadságharc emlékére.